Attila vagyok, és ez egy Tech Team Hunger Games lenne, és mindjárt kezdünk. Én zöld csapatban vagyok, 3, 2, 1, és mehetünk. Hopp, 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 mindent kiveszünk, mert erre még szükségünk lesz. Hopp, ezt felvesszük. Fussunk el a francba. Jó. Hoppa, leestem. Hoppa. Az igen. Leesett. Ez gyerek, kisgyerek, anyád. Az túlélte. Jó. Akkor kezdjünk egy újat, mert azt hittem, hogy nem éli túl. Én meg utána azt hittem, hogy én is túlélem. Csak ő, értitek? Ő persze túléli. Ő persze. Ő leugrik, mert Jampi leugrik, és nem hal meg. Igen, szóval arra beszéltünk, hogy ha meg tudom oldani, akkor lesz meg Minecraft-os videók. És meg is oldottam. Csak nem az eredeti Minecraft-tal, hanem a Explorer-val. Akkor menjünk be ide. Hoppa. És majd visszajövök, ha elkezdődött. Az a helyzet, hogy mindjárt kezdődik, és én 2 csapatban vagyok. Ugye? És akkor a kékekkel vagyok, ugye? És akkor meg kell ölnöm a pirosokat és a zöldeket. Csak érdekes, hogy van mi vagyunk 3-an. Tök jó, zsír, meg minden. De mondjuk most már 4-en vagyunk, szóval semmi. Hopp, hopp! Minden az enyém. Ennyi. Hopp, hopp. Igen. Szóval akkor fussunk is el. Keressünk egy másik. Ez nincs velünk, szóval meg is öljük. Hopp, ölni. Vessük. Hopp, ez mi? Anyu! Bocsánat a fényért. Már kijöttem. Itt van dinnye. Hey, nem lökjük. Hey. Akkor. Megpróbálunk egy parancsot. Akkor csinálunk egy kitet, hátra sikerül. Kit hadur. Na nézzük. Nem sikerült a kithadó, mindegy. És akkor megyünk, keresünk még pár chestet. Igen, szóval kidobott a szerver, mert nem sokáig játszottak vele. De mindegy, jó volt azért. De igen, akkor... Sátok egy egyest. Mindegy, akkor én... Akkor én Attila voltam, ha tetszett a videó, lájkoljátok, és ne felejtsetek feliratkozni!